ilyen kóke! Na sziasztok srácok, itt vagyunk az Csirke SMP-n, a világ legjobb basszus! Itt vagyunk a világ legjobb szerverén, és ebben a mai videóban meg fogjuk nektek mutatni, és kicsit megmutatjunk a survival életünkből egy picit. Ó, tudod mikor te? Tudom mikor. De nincsen képinventory. Srácok, itt nem lehet PvP-zni a spawnon, direkt itt olvassátok el a szabályokat. Add vissza a cuccom. Visszaadom. Melyik a Tekitin szárnyad? Ez. Tűzijáték. Ez a krábaladdolt íja. A vizes vödör. A szett az enyém. Ennyi volt nálad. Ennyi volt nálad, bro. Most arról nem te. Na. És amúgy majd tartanunk kéne ilyen szavazást, hogy kikapcsoljuk-e a PvP-t, vagy sem. Na, itt van per home. Nem fogjuk. Per home. Nekem például ez most így. Na és látjátok, ide érkeztünk. Tilos rongálni magán a szert. Basszus, mennyi FPS. 33 FPS van. De ez a szerencsés... Direkt rongálni fognak. Add csak vissza a husim. Milyen husid? Nálam nincs is kaja. Bro, ezt várjátok, srácok, le kéne kapcsolnom az app. Miért léptél le? Na miért ne? Hát mert ne. Videóbeállítások. Hol kell FPS? Úgy eléggé sokat zabál a RAM-ból, azt vettem észre a játék. Lerakjuk egy ilyen 60 FPS-re, jó srácok? Ezt megyünk vissza. Csirke SMP-re. Nem kell fúdra. Berakjuk Steaken csodálatos kis textúra pakját, és mehet a játék. Na. Berakunk egy shadert is, hogy irigykedjen kedves lovag. Adod ide az mert amúgy add vissza a szettemet, mert ha nem megcseszlek. Nálam nincs. Aha, persze, hogy megamlanjuk. Hát ott még nem bazd. Nálam nincsen. Add már ide! De nálam nincs. De mit raktam be a shader? Persze, biztos. Látod, ne gyertek fel inkább a Csirke SMP-re, hagyjátok az egészet. Hát jó van, akkor majd 5 perc után eltűnnek a cuccaid. Nem baj az? Mi? Hol lennének már? Hol lennének? Most kaptad meg. Köszi. Nem te veszel föl videót, azt nem neked zabál. Elfelejtettél valami? Ha? Még mindig én vagyok a tulaj. Ahogy ott van a tabod is. Tudom, ha beírok egy parancsot, akkor úgy, hogyha lelépsz, úgy is el tudom venni a cuccait, szóval gondold meg jól. Mit csinálta? Ja, ezt én csináltam. Jó, semmi. Simia. Ratatata. Ratatata. Chimia. Ratatata. Vagy így is lehet játszani. Látjátok, srácok? Akkor pardon, pinguvin, jó? Ja, hát úgyis visszabannul. Remélem amúgy látták a jelszavadat. Nem látták, már kikapcsoltam a felvételt akkor. Nem, kitakartam. Ja, az amúgy nagyon sok vágás lesz úgy, de mindegy. Na. Miért lenne sok? Pardonold már! Pardon. Pinguvin, gyere. De akkor nem.
Bárcsak lenne itt levédőblokk. De jó lenne. Srácok, elnézést a lagért, de hát a videóz miatt laggolok annyira. Kinek nem Ezt a tetszik. videót nem az Unibet támogatta. Aha, na. És arra gondoltam, hogy elmehetnénk felfedezni. Vagyis azt a rohadt, de megijedtem tőled. Tessék. Ajándék tőlem neked. Örökre. Örökre barátok leszünk. Igen. Jaj! A fa. Csak fel ne gyulladjon. Gyulladj föl! Ne, légy kurva sok idő volt kitextúráznom. A tüzes nyíltól csak hogy nem tud fölgyulladni. Mindegy, gyere, mutassuk körbe itt a szókmókokat. Te mit csináltál? Takarítod el innen ez szókmókodat? Micsoda? Gyere, mutassuk meg nekik itt a falusi farmot, meg a mindent, és kapcsold be az F3-at. Még kapcsolnám be az a farmot. Hát, hogy ki tudjanak rabolni téged. Ja. De akkor téged is kirabolnak ám. Engem nem, Miért ne rabolnának ki téged is? mert én vagyok az operátor. Hát és én is ki tudom őket bannolni szépen. Rég dalaggolok, srácok. De nem, mert a moderátor vagy ám. Igen, de nem. Ja, de azok is tudnak. Azok is tudnak. És 500 feliratkozó, vagy 50 feliratkozónként van moderátor sorsolás. Mi? Dehogy is. Hülye vagy te? Admin, bocsánat, admin. Az sem. Miért? Admin az mi? Akkor, Bajnok rang. Bajnok rangot nézzétek, itt vannak a falusiak. A többi falusi... De nem 500 feliratkozónként, hanem 50. Azt mondtam, Nekem meg 50. mindjárt meg lesz, szóval a leírásba be kell, hogy rakjad a én csatornámat, és fel kell, hogy iratkozzanak, mert különben megmentem őket. De akkor jöjjenek föl. De mit keres nálam Pont a föld? Így, ennyit ér a földed. Mit tettél a földdel? Hát a föld királyság ennek nem örülne. Au. Amúgy Hátralöké. akartunk amúgy olyat is, hogy ilyen Kingdom-szerűség, csak az nagyon sok a plugin. Köszi! A kombó. Szia! Manhunt van, barátom! És itt így, de látjátok mennyire kopik a szedtem ettől a majomtól? De inkább mutassad be a pluginokat, amiket nem tudnak csalásra használni, hanem a javukra válhat. Szóval írjad be azt, hogy per spawn, per RTP, per set home, per home, stb. Per RTP. Per TP. Ennyit beírtok szépen, és megnyomjátok az Entert. meg a per login, a TPO, ugye? Igen, és be kell regisztrálni, ez nem olyan Van benne Aura Skills. Meg van benne skill is. Többit nem mondom, mert az nektek nem kell, úgyse. De... Ja, persze. Ja, meg nektek mire a spawnra értek, az 3 másodperc, mert annyi a delay-je. Igazából. Nekem annyi se szerintem, per... Mutassad körbe itt a spawnt, hogy mit, hol lehet, mondd körbe a szabályokat, hogy ne kelljen elolvasni, és ne undassuk el őket. Szóval, itt lehet RTP-zni, ott a jelkép. Hát nem az, hogy itt lehet, bárhol lehet, Bárhol csak lehet, ide van kiírva. Ide van kiírva, hogy hogy kell. De most te komolyan megismételsz a falpasz. Igen, és itt a barrier. Ja, és ne romboljátok a spawn, mert amúgy nagyon sok idő volt, csak hát... 2 hét. Csak én rombolhatom. Szóval... R... Na, itt vannak a szabályok. Ne rongáld a spawnt, se nagyon a környezeted, ne öld meg az emberek állatait, de ne csak az állatait, a falusiait, semmiét. Ne laggoltasd a szervert, ez nagyon fontos, mert nekünk ez a videózás hátránya, nem?
Nem csak azért, hanem hogy ha Hát, de mi is úgy kilagoltatják a fogunk- szerver, Mi is úgy fogunk akkor hozzáállni. hát igen. Na, és Persze. ne lopjál, ne lopj, ne csaj, ne legyél toxik, és ne legyél fenn toxic skinnel, szóval ha fönn vagy egy nem tudom milyen skinnel, Nem az, hogy toxic skinnel, hanem hogy 18 pluszossal, igen, érted? 18 pluszos skinnel, akkor ban népé, vagy csak simán ban, és meg elmondom, De hogy van... reportot nem tudtunk berakni, szóval Reportot nem tudtunk, de akkor is tudjuk majd. Ha valaki bánt titeket, akkor írjátok chatre, írjátok egy nevet, és akkor per ban. meg lesz egy Discord szerver, de az még fejlesztés Igen, alatt áll. Igen, első nap... És hát még el se kezdtük igazából, Igen, szóval... de lassan, igen. És elsőban az egy nap, ha egyszer rosszat Mi? csinálsz, de az egy nap. Elsőban az 5 nap, hülye vagy? Jó, igen. És a kettőt csinál, akkor... mi az? Hát hetekkel, 7 Igen, nappal de viszont a növekszik. De ha viszont itt az összes szabályt megszegi, akkor ja, meg itt is vannak. Ne szerezz netherite cuccokat, mert ezen a szerón csak diacucban lehet lenni. Ha vannak olyan parancsok, amivel megváltoztatod a szerver pluginjait, vagy játékmenetét, akkor ne kihasználd, hanem jelezd a leghamarabb a tulajmoderátor admin rangú embereknek. És egyelőre ennyi. És ezen Igen, a egyelőre ennyi. Ha még tudtok vásárolni valamit, amivel beleegyezünk, akkor azt nyugodtan írjátok meg kommentbe. Igen. És srácok, képzeljétek De csak akkor fogadjuk el azokat az újításokat, hogyha feliratkoztok rám. De csak rám. Lovagra nem kell. Kisvetők, úgy kell mondani, kisvetők. Ja, meg itt, ja, nézd, ez itt a szent hajó. Igen. Ezt Srácok, ha ezt megrongálja, akkor annak nem örök, hanem fél év van. Hát nem fél év, egy 2 De fél év, de. Ez a szent hajó. Ez a szent hajó. Hülye vagy? Ez fél év van. És aki valahogy betörik a csirkéhez, annak meg örök van. Hát a barje. Ja, jól mondjuk. Maga tetejét azt szerintem nem csinál. Igen, az pedig a szent csirke mondjuk biztos, hogy fog diszpónolni, de arról már ne beszéljünk, hogy ő hogy idézte le. Nem fog diszpónolni. Na itt van. A rangok ára, a bronz az 64 részblokk, a VIP 64 vas blokk és 64 dia, a bajnok meg fél stack netherite. Ja, meg váltsát kreatívba. Itt repüljék ki a spawnon. Ja. Hogyha itt bárki megpróbálna... Igen, és aki kiugrik... Hát annak fájos lesz ott a sorsa. Persze. Mondjuk akinek van elitrája és úgy tér vissza, annak már kevésbé, de... De nem lehet rongálni. Ezt a helyet se rongáljátok meg annyira, jó? Köszönjük szépen. Tojtett tojást a csíke. Mondjuk a szigetet inkább nem mutassad így oldalról. Miért? Mert csúnya lett. Itt egy ölény. Mit keres itt egy ölény? Leszámoltam. Most már nem lesz itt. Az én botos. Basszus, téged lőttelek el. Na, de. Egy. Mennyi HP-ja van ennek? De nehéz ezt meg. Krittel kell baltával, tudod. Eltalálod. Na ez a videónak a címe az lesz, hogy egy ölény ellen 2 player. Ja, meg amúgy mutassuk meg meg megmutatom tabon, nyom meg a tabot, és én adom a rangokat. Set rang, hogy megmutassuk neki. Nézzétek a rangokat. Van ugye admin rang. Igen. Ez így néz ki. Írjál a chatre valamit, mondjuk egy mondatot. Egy mondatot írjál. Egyes rangoknak van a chaten is betűszínű. Na, írjál egy mondatot, tök mindegy, hogy mi.
Látjátok? Tettem a tejet. Igen. És ugyanezt írjad majd a többinél is akkor. Van egy ilyen alap, Ez a player ugyebár, Vagensa, mondjuk nem és tudom, aki mert, ingyen élő, azt bannoljuk. mert amúgy teszteltem ezt a power rankot, csak az a gond, hogy mindegyik rankot megkapja az illető, aki újakkal lép fel. Szóval, aki újakkal lép fel, az szóljon nekünk, és mi átnevezzük. Meg itt nem igazi pénzzel vannak a rangok ám. Nehogy azt higgyétek. Előbb elolvastattam velük. Jó, Na, nice. És a bajnok Na, rangot... írjad ugyanazt a mondatot le? Mondjuk a playernek csak fehér, de... Szedtem ott. Itt a bronzrang. Van bronz. Ez mondjuk annyira nekem nem jön be, de hát Nekem ez se, de van. ha valaki olcsó rangot akar, De akkor... nyomjuk a fejfe... Ja nem, mert videózza. Hát amúgy... Tök mindegy. Igen, ennek is ugyanez, és a még... VIP. Nézzétek a VIP rangot. Nekem a VIP rang lett a kedvencem amúgy. Ja, amúgy az tényleg menő lett. Mondjuk az a tulaj az még jobb. Szerintem az admin a legjobb amúgy. Tejecske, látjátok milyen szép. Tajácska. És az utolsó, a legnagyobb rang, amit egy játékos elérhet és megvehet, az pedig a bajnok. Várjál. Ez is jó kis élet, mondjuk nem a legjobb, lehetett volna. Ne, kidobtam a baltám. Nézd a csetet. Érem. Anyat. Mi a Ja, és aki először fellép, az megkapja alapból ezt a bajnok rangot, ingyen, és kap mellé fullos diaszettet, egy totemet, egy pajzsot, és még mit kap? Valamennyi XP-t, 500, azt hiszem. Ja, 5000 XP szintet, szóval nagyon megéri feljönni. Aztán, na. Ennyi lenne Na, amúgy szerintem ennyi. Nagyjából ennyi lenne. Itt lehet egymástól itt trédelgetni. Ezt nem tudtuk Ja, mert a plugin az egyik sem működött sajnos, és én nem vagyok olyan nagy programozó, hogy berakjak ilyeneket. Igen. Szóval ennyi lenne. De ha valamelyik kötök mondjuk akar jelentkezni, akkor úgyis készülőben van egy builder, aki akar, az majd lehet builder, és lehet majd programozó rang is. Szóval majd az is lesz. Meg ugye admin. És ezt 50 feliratkozónként ugye osztjuk. 50 feliratkozónként. Igen. Szóval iratkozzatok fel a Bálintra, és akkor lesz egy modi sorsolás. Pinguvin meg, nem Bálint, én nem vagyok semmilyen Bálint, jó? Nyugodjatok meg, nem Bálint vagyok. Amúgy nem itt csak hazugságokat mondom. Nem amúgy ő Dávid. Még jobb az meg. Még jobb. És szerintem amúgy ennyi. Na. Ja. Akkor. Szerintem is. Nagyon hát akkor köszönjünk ki. Nagyon szépen túlélőben. Várjál, de most a híd másik felén. Várjál. Nagyon meg szeretném köszönni, hogy itt voltatok. Találkozunk az SMP-n, ha följöttök. Sziasztok!